Shanti and good evening to all of you. How many of you have been here for all 3 days? Ki az, aki mind a 3 napon itt volt eddig? That's good. So there's a continuity that we're working with. This evening we're looking at the question of the silence of the soul. Ennek van egy folytonosság ennek az előadássorozatnak, és a mai téma a lélek csendje. So that means it's a very deep place. Ez egy nagyon mély hely, mert a léleknek a csendje. What do we know about the human soul? Mit tudunk az emberi lélekről? We have heard that it is eternal and immortal. Hallottuk, hogy ez örökkévaló és halhatatlan. And now in Raj Yoga we are saying I am a soul. És itt a Raja Jogában azt mondjuk, hogy én egy lélek vagyok. So that means I'm saying I am eternal and immortal. So this is something different. Ez azt is jelenti, hogy én halhatatlan vagyok és örökkévaló, tehát egy kicsit több az, mint pusztán az, hogy én egy lélek vagyok. Normally we think I am mortal and temporary. Általában az, amit gondolunk, hogy én halandó vagyok és idegenesen vagyok itt. So there's a saying in England, they say that absolutely certain is death and taxes. Angliában van egy mondás, hogy ami abszolút biztos, az a halál és az adózás. So the culture that we live in really looks at a human being as not at all eternal and immortal. Tehát ez a kor, amiben élünk, ahogy önmagunkat nézzük, nem az, hogy emberi lényként halhatatlanok és örökkévalóak vagyunk. So in that approach, there is no possibility of the silence of the soul. És ebben a megközelítésben nem lehet elérni a lélek csendjét. So we take a different approach that I am a soul, and therefore I have to be eternal and immortal. Egy más megközelítésben nézzük a dolgokat, én egy lélek vagyok, és ezáltal halhatatlan vagyok és örökkévaló. But we're not used to thinking I am eternal and immortal. De általában nem így gondolkodtunk eddig önmagunkról, hogy halhatatlan és örökkévaló. So we have to look at some of the implications of this idea. Meg kell nézni ezeknek az elképzeléseknek a lényegét. So one implication is that there is no time ever when I personally did not exist. Tehát az első dolog ezzel kapcsolatban, hogy nincs olyan időpont, amikor én nem létezem. So in that case, what do I do for the rest of time? És hogyha ez így van, akkor mit teszek az idő többi részében? How long is time? Mennyi ideig tart az idő? Mennyi az idő hossza? Eternity. Does anybody know how long that is? Az örökkévalóság. Milyen hosszú az örökkévalóság? Tudja ez bárki is? We say no beginning, no end. Mi azt mondjuk, hogy annak nincsen eleje és nincsen vége. So then if I say I am eternal, there's no beginning or no end of me, then that's very different. Ha azt mondom, hogy én örökkévaló vagyok, akkor ez azt is jelenti, hogy nekem nincs a létezésemnek eleje és vége. So what do I do before now and after death? Tehát mi az, amit tettem mielőtt itt voltam, vagy itt vagyok, és mit fogok tenni majd a halált követően? How long can you sit in silence? És mennyi ideig lehet csendben ülni? It's a bit boring. Kicsit unalmas lenne. So we have to get more information. Tehát még több információra van szükségünk. And one approach is the idea of reincarnation. És ezért az egyik megközelítés ebben a dologban
a reinkarnáció fogalmának a bevezetése. The idea that the eternal soul passes through many lives. Az örökkévaló lélek nagyon sok szerepen, nagyon sok életen megy keresztül. So you probably are interested in history. Valószínűleg érdekel benneteket a történelem. What happened 1,000 years ago? What happened 3,000 years ago? What happened 10,000 years ago? Mi történt 1000 évvel ezelőtt, 3000 évvel ezelőtt, vagy 10.000 évvel ezelőtt? It's quite interesting. Ugye ez érdekes? Because that's our history, that's our, that influences the present time. Tehát ez a mi történelmünk, ami még a mai napig is hatással van a jelenünkre. And people say we should learn from history. Az emberek azt mondják, hogy a történelemből kellene tanulni. Then other people say, well, we should, but we never do. De mások meg azt mondják, hogy igen, kellene, de soha nem tanulunk abból, ami megtörtént már, ami a múlt. So what does that mean? Mit jelent ez? And then the other thing about it is I was there 1,000 years ago, 2,000 years ago, 10,000 years ago. És egy másik dolog, hogy én is ott voltam 1000, 2000, 10.000 évvel ezelőtt. What do you think? Mit gondoltok erről? Possible? Lehetséges, hogy ott voltam? Maybe. Maybe. Yeah. Of course, you can't remember. Igen, hát nem emlékszünk rá, vagy nem emlékszel rá. There's a safety mechanism, actually. Whenever you die, you forget everything from that birth. Van egy védelmi mechanizmus, ami azt jelenti, hogy amikor meghalunk, akkor nem emlékszünk az előző születésünkre. But there are still some traces. De mégis van egy-két nyom abból az életből. And then there's also people who have had the experience of leaving the body and then coming back. Aztán vannak olyan emberek, akik megtapasztalták, hogy elhagyták a testüket, és visszatértek ugyanabba a testbe. And so they call this near-death experience. Ez a halál közeli élmény. And usually this type of thing may happen in a hospital on an operation theatre where the person is dead and then they bring him back to life again. Ez általában kórházakban történik, mint egy operációnál, ahol úgy tűnik, mintha meghalt volna az illető, de aztán mégis visszatér. So anybody who has had an experience like this, it's quite a big experience, and so very often they will write a book or an article about it. Általában ez egy nagy horderejű tapasztalat, és az emberek erről írnak egy könyvet, vagy cikket, vagy visszaemlékeznek ezekre a történésekre. So it's not scientific, but it's anecdotal. Ez nem tudományos magyarázat, de... Anecdotal means like it's a story. De egy olyan, mint egy ilyen sztori, történet. Ja, anekdóta. And so the person who's experienced it, they feel absolutely certain, but anybody else says, well, I don't know. Az, aki átélte, biztos benne, hogy ezt élte át, de akik ezt meghallgatják, vagy elolvassák, hát lehetséges, hogy így van, gondolják. And then you get some people in the field of psychology who try to document such things. És aztán vannak olyan emberek, akik a pszichológiával foglalkoznak, és megpróbálják dokumentálni ezeket a dolgokat. And when they do that, you can see certain similarities in the different people's stories. És amikor ez megtörténik, akkor láthatunk bizonyos hasonlóságot a különböző történetekben. And one of the things they say is they experience absolute peace. Az egyik dolog, amit mindegyik elmond, hogy teljes békét tapasztalnak ebben az állapotban. And some of them, they're quite, happy to be dead. Happy? Yeah. És némelyik nagyon boldog, hogy meghalt. And sometimes they say that
they had a kind of a memory. Oh, my children, I better come back. So then they come back. De aztán némelyiknek ott van az emlékeiben, a gyerekeim, jobb lenne visszatérni. Ugye, emlékeznek a gyerekekre. Or they say, it's not time yet, I'm coming back. Vagy azt gondolják, hogy nem, még nincs itt az idő, vissza kell jönni. Of course, if they choose to go, then they don't tell the story. Tehát, hogyha persze elmentek, akkor ezt a történetet már nem tudják elmesélni, tehát nyilván olyanokról van szó, akik visszajöttek. But the people who leave the body and then come back again, they experience, it's like they get pulled into their body with a strong force. Azok, akik visszatérnek, olyan tapasztalattal térnek vissza, mint hogyha valami nagyon erős húzás lenne a testtől, visszahúzza őket a testben. And so, I mean, there's hundreds of such stories. Nagyon sok, több száz ilyen történetet lehet találni. And then another thing that happens, you might even have experienced something like this. Your close relative dies, like your grandmother or something, and then they come and visit you afterwards. Aztán ugye az is megtörténhet, hogy valami nagyon-nagyon közeli hozzátartozó megy el, például a nagymama, és visszatér. So you get many stories like this also. They say, well, I was sleeping and then suddenly I woke up and I saw my grandmother was standing at the end of my bed, but she was dead, 2 weeks ago. Ugye például valaki elmeséli, hogy éjszaka hirtelen felébredtem, és ott állt az ágyamnál a nagymama, de hát ő nem állhatott ott, mert ugye 2 hete már meghalt. So that's stories about people who definitely died, but they visited in a subtle form. Ugye ez történet azokról az emberekről, akik biztosan meghaltak, de mégis visszatérnek a szubtilis formájukkal. So, I mean, there are so many stories about this which have existed since, thousands of years, that we have to consider that there is something there like that. Tehát nagyon sok ilyen történet van, és ez több évekre visszanyúlik, több százezer évekre, tehát biztos, hogy van valamilyen alapja ezeknek a történeteknek. Now, if you look at the very ancient religions or primitive religions, you find that death and reincarnation plays a very important role. Ha megnézzük a vallásokat, akkor láthatjuk, hogy a reinkarnáció, a halál az nagyon fontos szereppel bír. And even today among the Buddhists and the Hindus, the idea of reincarnation is very common. Everybody believes that. A hinduizmusban vagy a buddhizmusban mindenki hisz a reinkarnációban. And both of these religions are very focused on karma as well. So karma and reincarnation, they go together. És mindkét vallásban a karmának is nagyon fontos szerepe van, a kettő együtt jár, karma és reinkarnáció. And then you get other religions like Islam, Judaism, Christianity, the Abrahamic religions, they do not subscribe to reincarnation. De aztán ott van azok a vallások, amik Ábrahámmal indultak el, az iszlám, a zsidó, vagy éppen a kereszténység, ott nem beszélnek a reinkarnációról. But in their very ancient form, you find texts which indicate that at that time they even did believe in such thoughts. De ezeknek a vallásoknak az ősi irataiban ugyanakkor lehet olyan leíratokat találni, amik arra utalnak, hogy hittek a reinkarnációban abban az időben. But even if you don't believe in reincarnation, there's still this idea that there's some continuity after death, because you may go to heaven, or you may go to hell. De mégis, még akkor is, hogyha nem hiszünk a reinkarnációban, úgy érezzük, hogy van valamilyen folytatása a halál után a történetünknek, mert hát elmegyünk a mennyországba, vagy elmegyünk a pokolba. And then you have a lot of illustrations of angels. És aztán ott van az angyaloknak a különböző ábrázolása. And the idea of like
now everybody in the world is talking about this big assassination of the journalists in France, and so there are many illustrations that are in the media now today. Vagy például most, hogy történt ez a vérengzés Párizsban, ugye nagyon sok minden van a médiában, meg a interneten ezzel kapcsolatban. So there's pictures of the different people who were killed, not the police, but the journalists. The police didn't come in the picture. And they're with their halos, and they're ready to go through the gates to heaven. Például olyan képek, hogy ott van a 10 újságíró, az arcuk, és fölöttük ott van a glória, és hogy ezek az újságírók most tartanak a mennyország felé. And then you see Saint Peter at the gates of heaven saying, "Oh no, not you." És ott áll Szent Péter az ajtónál, vagy a bejáratnál, és azt mondja, hogy ó, nem ti. So it means that in the culture, maybe not necessarily in the formality of the religious dogma, but in the culture there's definitely that assumption that yes, there is continuity of me after this life. Függetlenül attól, hogy esetleg a tanításokban, a dogmában nem jelentkezik, de mégis van egy olyan feltételezés, hogy kell, hogy legyen valamilyen folytatása nekem a halál után. Then depending on your actions, you go up or down. És attól függően, hogy milyen tetteim voltak, vagy fölfele megyek, vagy lefele. And so if you go down, it's forever, and if you go up, it's also forever. És hogyha lemegyünk, már a pokolba az örökké valóságig tart, ha fölmegyünk, az is az örökké valóságig tart a mennyországban. Well, some people, they think going to hell is going to heaven is a bit boring. Vannak emberek, akik azt gondolják, hogy mennyországba menni, ez unalmas dolog. But at least it's not unpleasant. De biztosan nem kellemetlen. Lehet, hogy unalmas, de nem kellemetlen. We have this poetry of Dante, which describes all this. Danténak az isteni színjátéka mindezt leírja. And there's one of the poems of Shakespeare in which he is asking a question to his beloved. The poet is asking his beloved, saying, "I do not know whether 500 years ago you were more evolved or less evolved." Tehát van Shakespeare-nek egy költeménye, ahol a költő megszólítja a szeretettet, és megkérdezi, hogy nem tudom, 500 évvel ezelőtt Evolved. That means, you know, this question was, Shakespeare was 400 years ago, and so the question in the poet's mind is, does humanity become more civilized or less civilized? Oké. Tehát, hogy a kérdés az volt, hogy vajon 500 évvel ezelőtt az élet az civilizáltabb volt, vagy kevésbé volt civilizált. Tehát ezzel a kérdéssel fordult a szeretet tárgyához. And of course he's talking to a living person, so that means there is an assumption that he does believe in reincarnation. Tehát ő egy élő lényhez beszélt, és ebben is feltételezhetjük ugye a reinkarnációnak az elfogadását ebben a kérdésben. So then we ask this question, who am I? És aztán fölmerül a kérdés, hogy de akkor ki vagyok én? And who are you sitting next to? És ki az, aki mellettem ül? Could be someone very important. Lehet, hogy valaki nagyon fontos ül mellettem. So the historical figures, they are characters. Tehát ezeknek a történelmi alakoknak is van egy személyiség, egy karaktere. So in history, who do you get? You get the heroes, the villains, the kings, the military leaders, all these important people. The ordinary people, nobody writes about them. A hétköznapi emberekről nem írnak történeteket, ugye a királyról, a hősről, a katonáról, ezekről írják a történeteket.
And you know, for the last about 30 years, there has been different alternative health care systems, and one of them is like, you know, what do they call it? Some kind of therapy, what do they call it? Reverse reincarnation therapy. I can't remember the exact name, but regression. Yeah. And of course, the people always say, well, I was Nefertiti, or I was King Arthur, or somebody famous. They were never anybody ordinary. Ugye van mostanság különböző terápiák vannak, és van ez a regressziós hipnózis, amikor az embereket visszaviszik a múltjukba, és mindenki azzal jön vissza, hogy hú, hát egy nagy hős voltam, én voltam Artúr király, én voltam ez vagy az, soha nem azzal, hogy én egy hétköznapi ember voltam, tehát én egy valaki, egy So even if you have all this idea of reincarnation, there definitely has to be a point of origin. Tehát biztos, hogy ha hiszünk a reinkarnációban, akkor is kellett van egy kiinduló pontnak lennie. And in the meditation that we do here, we also think about the idea of reincarnation as a cyclical thing. És itt a meditációban is a reinkarnációra úgy gondolunk, mint egy ciklikus történésre. And of course the cycle is, you see we've got a picture of it here, the cycle just keeps going round and round. Itt van a ciklus képe, például ez körbe-körbe forog. But if you get to your clock and it says 0000, that's absolute midnight. Ha megnézzük az órát, ugye ez kiírja pontban éjfélkor, hogy 00:00. In fact, last night I woke up, I looked at my clock and it was 00:00. I said, something wrong. It can never be exactly that. Tehát, hogyha fölébrednék és pont ránéznék, akkor persze furcsának találnám, mert ugye ez általában nem így van, hogy az ember pont akkor ébred fel. But after a while it became 00:01, so de aztán ugye it was okay. 00:01 lesz egy másodperc múlva. And you know, when it was the changeover from 1999 to 2000, that was an important moment of time. Akkor, amikor 1999-ből átléptünk 2000-be, az egy nagyon fontos pillanat volt ennél a 00:00-nál. So we go from one millennium to another millennium. Mert belépünk egy új évezredbe. So there is this idea in time that at some point time stops. De az idővel kapcsolatban is van egy elképzelés, hogy van egy pillanat, amikor az idő megáll. And in songs you talk about I will love you till the end of time. Vannak ezek a nagy szerelmes dalok, hogy én az idők végezetéig foglak szeretni téged. So we have these two ideas. One is this continuity of time, forever and ever, no stop. And the other idea is that there's a little bit of a stop and then it carries on. Tehát ugye kétfajta elképzelés, hogy az idő soha nem áll meg, a másik pedig az, hogy van egy pont, ahol megáll az idő, aztán majd folytatódik. In fact, the silence of the soul happens in that moment when time stops and then it starts again. A léleknek a csendje akkor valósul meg, amikor az idő megáll egy pillanatra, és aztán folytatódik tovább. So for how long would time stop? De az idő mennyi ideig áll meg? Mennyi időre áll meg? Let us say 1 second. Mondjuk 1 másodpercre. It's rather like the machine of the material world and all of the history and geography that happens. It's like a big machine. Minden, ami történik, a történelem, a földrajz, minden a földön, az olyan, mint egy nagy gépezet, az anyagi világ. And when any event happens, it has to take place somewhere and it has some duration. Bármi történjen, az valahol történik, és annak van egy időtartama.
annak az eseménynek. Then you have this idea of cause and effect. Aztán ott van az ok-okozatnak a gondolata. So all of us are sitting in this room, which is the effect of something. Tehát mi mindannyian, akik itt ülünk ebben a szobában, ez valaminek az okozata. So we decided to come here, and Annak az so it okozata, was the effect of that decision. annak a döntésnek az okozat, hogy eldöntöttük, hogy mi eljövünk ide. So in the idea of time, there's also the idea of cause and effect. Az idővel kapcsolatban is ott van az ok-okozat elképzelése. Then when you look at everything in a cyclical way, it means the last effect is the first cause. És hogyha így megnézzük az időt, akkor láthatjuk, hogy az utolsó okozat az első ok. So that also gives you the idea of some little stopping point in the cycle. Tehát ez az elképzelés is arra utal, hogy van egy pont, amikor megáll az idő. I'm telling you this because that's the time when you can have the silence of the soul. Ezt azért mondom el nektek, mert ilyenkor tapasztalható meg a léleknek a csendje. Ilyenkor valósul meg a léleknek a csendje. What happens at such a time? De mi történik abban az időszakban, abban az időben? It's a little bit like pressing the reset button on your mobile phone. Ez olyan, mint amikor újból beállítjuk a mobiltelefonunkat. Reset, tudjátok? You have a reset button on your mobile phone. Mindenkinek a mobilján van egy ilyen gomb, hogy reset. You might be afraid to press it Lehet, hogy félünk megnyomni ezt a gombot, because you will lose all your data. mert hogyha azt megnyomjuk, akkor minden dátum, minden adat eltűnik a a mobilból. Or you get a little message which says, revert to the factory settings. Vagy pedig jön egy kiírás, hogy az eredeti gyári beállításhoz fog visszatérni a mobilunk. So what factory produced this soul? Tehát milyen gyár produkálta ezt a lelket, And what were the settings? és mi az a mi az alapbeállítása a léleknek. Definitely souls are created perfect. Tehát biztosan, hogy a lélek az tökéletesen lett megteremtve, tökéletesre is. And so the factory settings are probably the best settings. Ezért a gyári beállítás biztosan a legjobb. And as you use your mobile phone, you gradually do this and that and maybe make some mistakes and gradually it stops working quite so well. De ahogy használjuk a mobiltelefont és itt-ott beállítgatjuk a magunk elképzelésével, egy-két dolog már nem úgy működik. Then eventually you say, it's not working anymore, I better just press the reset button and start again. És aztán azt mondjuk, hogy na ez már egyáltalán nem működik jól, így inkább megnyomom a reset, tehát az újbóli beállítást, a gyári beállítás gombot. So the silence of the soul is that. You're pressing the reset button on your own soul. Tehát tulajdonképpen a lélek csendje is ugyanez, megnyomni a lelken ezt a bizonyos reset gombot. So that's a fairly scary thing to do. De ez egy hát félelmetes dolog. Where is the button anyway? Mert egyáltalán hol van ez a gomb, amit meg kell nyomni? Is there a button? Van egy gomb, amit meg kell nyomni? There has to be something where you reach the end of something and then after that comes the beginning, new beginning. Tehát van egy pont, amikor elérünk valaminek a végére, és onnan elkezdődik valami újnak a kezdete. And at that point, everything becomes completely still and silent. És abban a pontban, abban a pillanatban minden nagyon nyugodttá és csendessé válik. But actually people are quite afraid of that idea. De az emberek általában félnek ettől az elképzeléstől. Because we are very attached to our bodily existence.
Mert nagyon-nagyon ragaszkodunk a testi létezésünkhöz. We have an instinct for survival. Ott van bennünk a hajlam, a túlélésre való hajlam. And, you know, no longer existing is a very terrible thought. És az a gondolat, hogy többé nem fog létezni, ez egy borzasztó gondolat. And it's terrible because deep down the human being knows I am forever. És ez borzasztó, mert valahol a lélek, az emberlény tudja önmagáról, hogy ő örökkévalóan létezik. So now that means we have to have faith in that I am forever. Tehát először is hitnek kell rendelkezni abban, hogy igen, én örökkévalóan létezem. And it's actually one of the interesting experiences in meditation when you shift yourself to the awareness of just being the soul alone, you also experience that, yeah, truly I am forever. Egy nagyon nagy ugrás a meditációban, amikor abból az állapotból vagy megértem, hogy én egy lélek vagyok, átkerülök egy olyan tapasztalatba, hogy én örökkévaló vagyok. And that experience, when people have had that and they speak about it, that experience makes them absolutely lose any kind of fear of death. És ez a tapasztalat, tehát az örökkévalóságnak a megtapasztalása az, ami segít abban, hogy elveszítsék a haláltól való félelmüket. And even the people who have near-death experiences, they talk about this also. Tehát azok is, akik halálközeli élményt éltek át, erről beszélnek. That they feel absolutely peaceful, they feel absolutely in tune with the whole universe. Úgy érzik, hogy teljesen békések, hogy teljesen rá vannak hangolódva az univerzumra. Some people experience merging with a light, a beautiful light. Vannak emberek, akik azt írták le, hogy elmerülnek egy gyönyörű fényben. Some people talk about, I'm going to join all my dead relatives. Mások meg arról írtak, hogy csatlakoztam az összes elment rokonomhoz. Some people even say the relatives come to meet them. Vagy arról írnak, hogy a rokonok jöttek, hogy találkozzanak vele. So there's definitely something which is beyond the everyday world. Tehát biztos, hogy van valami, ami túl van ezen a hétköznapi, mindennapi világon. And I think our interest in the silence of the soul has to do with how do I cross that moment. És én úgy gondolom, hogy a lélek csendjének a megértésében ott kellene az érdeklődésnek, hogy hogyan tudok keresztül menni azon a pillanaton, amiről eddig beszélt. And really the answer is easily. És a válasz az, hogy könnyedén. I remember there was one yogi who was asked, okay, how do you do this? How do you cross? Emlékszem, hogy volt egy jogi, akit megkérdeztek arról, hogy de hát hogyan mész ezen keresztül. And the person said, no, it's very, very easy. What you do, you close your eyes, you open them again, and there you are, you've crossed. És ő azt mondta, hogy nagyon egyszerű, becsukom a szemem, és amikor kinyitom, akkor már átmentem. Because, you know, you close your eyes in the context of time, and then there's no time, and then you open them again, and you're back in time. Uh-huh. Tehát abban a pillanatban, amikor becsukom a szememet, akkor az időnek vége, van az időszak, amikor be van csukva a szemem, amikor nincs idő, és aztán kinyitom, hogy megint van idő. But then you have to really be very clear that I cannot be destroyed. De nagyon világosan tudni kell, hogy engem nem lehet megsemmisíteni. And of course, the body will not be forever. Természetesen ez a test nem fog örökkévalóan megmaradni. Imagine if you were in a 200-year-old body. Hát képzeljük el, hogy egy 200 éves testben lennénk. What would be the condition? Milyen lenne annak az állapota? Not good. Nem jó. Of course, everyone wants to be immortal. Természetesen mindenki halhatatlan akar lenni. But
the question of old age is an issue. De hát ebben persze az öregkor azért egy kérdés. So it's really a matter of seeing the body as a costume. Tehát ezért a testet egy kosztümnek kell nézni. There's one film that I saw which is called I forgot for a minute. Memory loss. Anyway, it's a science fiction film. Hát volt egy film, amit látok, nem jut eszembe most a And címe. you know, this aliens come down in a spaceship and they have human bodies which are like the masks for Halloween. They're rubber and they put them on and take them off. Oh. Tehát itt jönnek a űrből az űrlények, és olyan maszk van rajtuk, mint amit Halloweenkor viselnek. And so they look and they behave just like regular people, but they're not. És ők úgy viselkednek, mint a normális hétköznapi emberek, de ők nem azok. Hát, hogy ők ilyen And of course there's a whole set of mythology in the human culture to do with aliens from outer space. Tehát persze ott van a mitológiában is, hogy vannak ezek az űrlények, akik jönnek a Földre. So there's a little shot in the film where this one person, he gets cut in the neck and so the body splits and inside you see only light. Okay. Tehát van egy része a filmnek, amikor ezt az egyik ilyen űrlényt, akin rajta van ez a maszk, megvágják, és itt megnyílik a test, és a test, amikor így megnyílik, itt csak fény van a testében. Tehát nincsen más, csak fény. Nem látta valaki ezt a filmet? Nem tudom, melyikről beszél. I thought it was quite a nice image. I can't remember. If I remember, I'll tell you. Tehát most nem emlékszik erre a film címre, de lényeg az, hogy sok ilyen film van, de ezt nem mondtad. You're going to look for it. Well, the story in the film is that there's a swimming pool, and in the swimming pool there's these big things like enormous oysters. És ugye ott van ez a uszoda, és ebben az uszodában olyan, mintha lenne egy hatalmas, nem kadló, nem ami másik, amit esznek. Mit? Nem medúza. Osztriga. And so these are the aliens inside these shells. És ebben az osztrigában, vagy ebben a kadlószerű valami képződműben ott vannak ezek az űrlények, földön kívüliek. And they are looking for the elderly people in old people's homes. Oh, there must be a funny film as well. Funny comedy as well? Kind of. Tehát, és ezek az űrlények keresik az idős otthonban az időseket, ezek a földön kívüliek. And so they have a lot of adventures with these old people. És nagyon sok kalandjuk van ezekkel az idős emberekkel. But anyway, the point is that eventually the old people decide they will go with the aliens. Oh, okay. Szóval amit akar ebből kihozni, hogy végül az idősek eldöntik, hogy jaj, hát ők elmennek a földön kívüliekkel, ők is elmennek velük. With the idea that they will continue to live forever. Mert az az elképzelésük, hogy hát akkor örökkévalóan tudnak élni, hogy elmennek a földön kívüliekkel. So there is this a very unconscious feeling inside people that I don't want to die, I want to live forever, but obviously my body, if it gets much older than this, is going to be a problem. Tehát az emberekben, ha nem is tudatosan, de ott van az a vágy, hogy örökkévalóan éljenek, de hát ugye ott van annak a fölismerés, hogy ezzel a testtel, hogyha a test öreggé válik, hát akkor ez nehéz lesz. And you know, the Egyptians, they kept the bodies in good condition as mummies. Tehát ugye az egyiptomiak a testeket nagyon jó állapotban megőrizték a mumiákban. And Walt Disney is actually completely preserved. Oh yeah. Disney. Yeah, because he thought that technology will advance and they will bring me back to life again and I will carry on. So he's somewhere.
Tehát ezt, nem tudom, hogy tudjátok, hogy Walt Disneynek a testét is megőrizték, tehát valahol megvan. És mert ő azt mondta, hogy a technika olyan szintre fog eljutni, hogy őt majd vissza fogják hozni ebbe a testbe, és életre keltik. I think he's probably in deep freeze somewhere. Tehát valahol mély, nagyon le van fagyasztva. They do it in the USA. Yeah? Oh yeah, I'm sure. Yeah. And in Russia, Russia also. no, in Russia, what you have is because the ice, the permafrost is melting, so some mammoths have emerged with tropical food in their stomachs in the very far north of Russia. Okay. Tehát ugye találtak mamutokat, tudjátok, fönt Szibériánál, és akkor, amikor ezt szétolvadtak, akkor találtak bennük olyan ételmaradványokat, amilyen trópusi jellegű ételre utal. So you have all these kind of stories and things like this Vannak about ezek a különböző történetek, what really happened in the past and what really will happen in the future. hogy mi az, ami történt a múltban, és mi fog majd történni a jövőben. But if you think, okay, I'm a soul and I'm forever and I'm in this cycle of reincarnation also. Tehát, ha arra gondolunk, hogy én egy lélek vagyok, én örökkévalóan létezem, és hogy benne vagyok ebben a reinkarnációs ciklusban, so then you are sometimes without a body, sometimes with a body. És ebben a folyamatban néha testben vagyunk, néha nem vagyunk testben. So when you're in a body, you can talk and move around. Amikor testben vagyunk, akkor tudunk beszélni, tudunk mozogni. But when you're not in a body, you can't do anything. De amikor nem vagyunk testben, akkor nem tudunk semmit tenni. You're just being. Csak egyszerűen vagyunk, létezünk. Silent. Csendben. That is the silence of the soul. És ez a lélek csendje. And it's actually very sweet. És ez nagyon édes. And you must have heard of the word nirvana. Biztos hallottátok azt a kifejezést, hogy nirvana. So nirvana is a word from India that refers to that state of sweet silence where the soul is completely free from the body. Tehát ez a szó, ez a kifejezés erre az állapotra utal, amikor a lélek teljes csendben van, a testtől szabadon, test nélkül. So you must have seen the film called E.T. Az E.T.-t láttátok biztos. Yeah? So there's this E.T. wants to go home. Ugye E.T. haza akar menni. And you see him on a bicycle with the moon behind him. It's a very famous Ez egy picture. nagyon híres képsor a filmből, amikor az E.T. a biciklijén ül és mögötte van a hold. But it's actually a reference to this memory within the soul, a very deep ancient memory of home. Tehát ez tulajdonképpen egy referenciapont arra az ősi elképzelésre, hogy milyen is az otthon. So the word nirvana means the place of no sound. Tehát a nirvána az a hely, ahol nincsen semmilyen hang. Not even the sound of a thought. Még a gondolatnak a hangja sincs ott. It's absolutely still. Tehát teljes nyugalom van. And in fact, there are some states of meditation that you can reach where you can actually experience that. És a meditációnak van olyan állapot, amikor el lehet érni ezt a szintet. You can't stay there forever, but you can go there for a few minutes. Nem lehet ott maradni örökkévalóan, de egy pár percig meg lehet tapasztalni. And of course you cannot really go there, but you can go there in your mind. Valóságban nem tudunk oda menni, de a tudatunkkel el tudunk menni. So why would people want to do that? Az emberek miért akarják ezt megtenni?
Because it's a very sweet experience. Mert ez egy nagyon-nagyon kedves, édes tapasztalat, In which you are absolutely free. hogy teljesen szabadok vagyunk. And in the philosophy of India connected with this, they speak of when you're in the body, in relationships, doing things, that you are in the bondage of karma. Ja. Indiai filozófiában is ott van, hogy amikor élünk, amikor testben vagyunk, akkor a karma kötésében is vagyunk egyben. And when people experience life to be unpleasant or difficult or very challenging or very upsetting, then they desire to be free. És amikor az emberek olyan életet tapasztalnak, ami nem kellemes, amiben fájdalom, szenvedés van, akkor szabaddá akarnak válni ettől az élettől. So this corresponds in a way with this memory that there was a time when I was in absolute freedom, absolute peace, absolutely sweet experience of silence. Tehát ez is arra az időszakra utal, hogy igen, volt egy időpont, amikor a létezésben nem volt semmilyen fájdalom, szenvedés, csak teljes csend. So it's as if there was a time before anything happened to you. Tehát volt egy időszak, amikor semmi nem történt velünk. So the factory settings are you're absolutely perfect. Tehát ebben a gyári beállításban teljesen tökéletesek vagyunk. And you come to earth, start doing this and that, and gradually starts getting out of order. És aztán bejövünk, vagy lelépünk, vagy eljövünk a földre, elkezdünk működni, és hát aztán egyre működésképtelenné válunk. And you say, well, I want to go home now. És akkor azt mondjuk, hogy na, most haza akarok menni. I'm tired. Fáradt vagyok. I'm dirty. Dirty? Yeah, I've been Piszkos playing in the vagyok. world. A child, when they get home after a day's play, they're dirty, you know. Yeah. Tehát például egy gyerek is egy napi játszás után piszkos, tehát haza akar menni megfürödni. And you go to sleep. Aludni akar. And after some time you wake up, okay, ready for a new day. Vagy alszunk, és aztán felébredünk, és készek vagyunk egy új napra. So the soul also experiences such a kind of a sleep in that world of light. Tehát a lélek is egyfajta ilyen alvást tapasztal meg a fény otthonában. So that is the experience of nirvana, the experience of silence, the experience of freedom, detachment, and it is a very desirable experience. Ez egy nagyon kívánatos tapasztalat, ez a szabadságnak, a fénynek, a nirvánának a megtapasztalása. But you have no plans to die right now. No plans to die. Oh. Tehát még nincs ott a tervben, hogy meghalljunk. But you like to taste it. De ezt szeretném megtapasztalni, megízlelni ezt az állapotot. So you do that with your mind. És ezt meg tudjuk tenni a tudattal. Because as we were saying yesterday and day before, you can go anywhere with your mind. A tudattal bárhova el lehet menni. But you can't go there with your body. De nem lehet oda menni a testtel. So one of the nice things that you can do in meditation is you keep your body sitting right where it is and you direct your mind there to experience that for some time, and it's very refreshing and empowering, and you come back like you had a nice nap. Tehát ez olyan, mint hogyha ugye a testben, a meditációban a testben vagyunk, itt vagyunk, és közben a tudatunkkal elmegyünk oda, teljesen felfrissülünk. Ez olyan, mint hogyha egy jót pihentünk volna. What is involved in that is letting go of thoughts about the day-to-day world.
De mi kell ehhez? Az, hogy elengedjük a gondolatokat, amik a napi történésekkel kapcsolatosak. So you can say, okay, I will go there for 10 minutes. Azt mondom magamnak, oké, elmegyek oda 10 percre. So you let go for 10 minutes, go there, enjoy, come back. Tehát elmegyünk oda 10 percre, élvezzük, jó, aztán visszajövünk. And what happens in that silence of the soul is you get completely refreshed and re-empowered. Tehát ebben az állapotban, a léleknek a csendjében teljesen felfrissülünk és erővel feltöltötté válunk. Because I think the soul is pretty tired. Azt hiszem, hogy a lélek az igencsak fáradt. What do you think? You have a tired soul? Mit gondoltok? Fáradt lelkek vagytok? A little bit of soul refreshment wouldn't hurt. Tehát nem lenne rossz egy kis lélek felfrissítés. So we need to know the way, because there's a ismerjük el a way. módszert, hogy hogyan tudjuk ezt megtenni. So if you see the picture over there, the blue one with the orange oval in that corner there, Tehát the itt a clock. harmadik képen lehet látni ezt a három. Yeah, so that is actually the map. Tehát ez a térkép. And you see, it's very simple. Tehát nagyon egyszerű, amit ott látunk. And you see in the lower third of the picture, in the egg-shaped, the blue egg-shaped area, you see the picture of the earth. Tehát lehet látni, ezek olyan tojás alakú formák. Tehát ugye And a you can't see legalsóban very lehet well látni from here, but there's supposed to be somebody sitting there on the top. Yeah. Hmm. Valaki ott ül annak a tetején, a földnek a tetején, ha lennézitek. So if you think about it, what's below you is actually the planet Earth. Tehát ami alattunk van, az a földgolyó. And so on this particular angle where you are sitting, you're on top of the Earth, and the Earth is a very large thing, but it's below you. Tehát bárhol ülünk, mi a föld fölött ülünk, hát ugye a földön, és alattunk a föld van. And then you see there is a very straight line of a little white line that goes all the way through the blue part, the white part, and the red part up to the top, and there should be a point of light at the top. Tehát, hogyha megnézzük, akkor az alakot összeköti valamivel, egy fényponttal, egy nagyon erőteljes fénysugár. So, of course, the blue part in the central area there represents space, the physical universe. Tehát, hogy az a tér, a kék, az űrt, a teret reprezentálja, ami itt van a univerzumban. And then the white part, you see there's a little person sitting in the white part as well. És aztán láthatjuk a fehér kört, ahol szintén láthatunk egy ülő alakot. So the white part represents the mental space, the És ez space pedig where thoughts are. a mentális teret reprezentálja, ahol a gondolatok vannak. And so that is also a place, Tehát az is egy hely, but it's not a physical place. de nem egy fizikai hely. So you can think of it as the mind space. De gondolhatunk erre úgy, mint a tudatnak a terére. But you can even go beyond that. De még azon is túl lehet menni. So this orange-colored area is considered as the world of light, the world of nirvana. És azt a narancs színű területet reprezentálja a fényvilága a nirvána. Reprezentálja a fényvilágát, a nirvánát. And so these are dimensions. Ezek dimenziók. You have a physical dimension where everyone is. A fizikai dimenzió, ahol mindenki tartózkodik. And then you have a mental dimension, which is similar to when you have a dream, you go there. Tehát a másik a mentális dimenzió, ami hasonló ahhoz, mint amikor egy álommal rendelkezünk, és akkor az álmunkba oda arra a helyre megyünk.
You've all had a dream. Mindannyian álmodtunk már. Where is your dream? Hol vannak az álmaitok? It's not inside your skull. Nem a koponyánkban. And you're asleep when you have a dream. És akkor alszunk, amikor álmodunk. So what is sleep? De mi az alvás? You see, because when you're asleep, you're not awake. Amikor alszunk, akkor nem vagyunk éberek. So in India, they say for sleep, it's the little death. Indiában van ez a mondás, hogy a halál, az alvás a kis halál. Because you actually become detached from your body when Mert you're asleep. amikor alszunk, akkor elszakadunk a testünktől. So it's very easy to enter the world of dreams. Nagyon könnyű belépni az álmok világába. So that means it's your mind. Tehát tulajdonképpen ez a tudattal történik. And very often when you're asleep, you don't know you're asleep. You're just asleep. You just Sleep, yeah, because you don't say, oh, okay, it's Tehát, like 4 hours I've been sleeping. amikor alszunk, akkor nem tudjuk, hogy alszunk. És nem mondjuk azt, hogy már 4 órája alszom. When people can't sleep, they're saying, you know, what, no, I want to sleep now. De amikor nem alszunk, akkor mondjuk már nagyon kéne aludni. So when you're asleep and you're not dreaming, you're not aware of the passage of time. Tehát amikor alszunk és nem is álmodunk, akkor nem is vesszük észre, hogy az idő hogy múlik. But it's so normal and everybody sleeps every night that you don't think about it. You just go to sleep and wake up again 6 hours later or something like that. Ez annyira normális dolog, hogy ezen senki nem gondolkodik el. Az emberek lefekszenek, vagy lefekszünk, alszunk 6 órát, felébredünk. So when you go to sleep, the reason is so that you can restore and refresh your body and your mind. Tehát miért tesszük ezt, miért alszunk, hogy felfrissítsük a tudatunkat és a testünket. So this is going a little bit further so that you can actually restore your whole soul. Tehát ez egy picikét még túlmutat, tehát tovább megyünk ugye a nirvánába, és ez azért van, hogy helyreállítsuk a lélek állapotát. So do you want to try journey to the soul world? Tehát meg akarjátok próbálni, hogy milyen ez az utazás a lélekvilágba? I promise we will come back. Megígérő, hogy visszajövünk, nem maradunk ott, visszajövünk. Because it's only in your mind. What about the children? Because what about the children? Exactly. Anyway, so now you have to keep your eyes open because otherwise you might fall asleep and then Tehát miss javasolja, it. hogy mindenki tartsa a szemét nyitva, mert különben el fogtok aludni. And this is why we have this little light Van ez a kis with fénypont, these circles around it. So the first thing is that you want to prepare to leave your body. Tehát az első, hogy felkészülünk arra, hogy elhagyjuk a testünket. It's not dangerous. Nem veszélyes, It's just a thought, csak egy gondolat. but it's a concentrated thought. De egy koncentrált gondolat, So you can feel the energy of your being throughout your whole body, your hands, feet, everywhere. mindenhol érezzük a testünk energiáját, a kezekben, mindenhol. So with your mind, you imagine pulling the energy of your being from your hands and your feet and moving it towards the center of your forehead. Képzeljük el a tudatunkkal, hogy az energiát kivonjuk a testünk többi részéből, és a homlokunk középpontjára koncentráljuk. And you may need to take a little while to do this. Lehet, hogy egy kis időt vesz igénybe, hogy ezt megtegyük. So in your mind you imagine that energy through the whole body. You just pull it to
the central point in your forehead. Csak képzeljük el a tudatunkkal, hogy az energiát húzzuk a testünk többi részéből a homlok középpontja fele. So everything that is you is concentrated in a tiny point in the center of your forehead. Minden, ami mi vagyunk, az koncentráltan ott van abban a pontban, a homlok középpontjában. And then feel that your body is like a shell. És érezzük azt, hogy a test olyan, mint egy kagyló. And you are inside the shell of your body. És mi ennek a kagylónak a testben vagyunk, tehát a kagyló közepén a testben vagyunk. And you are absolutely light. Teljesen könnyűek vagyunk. You're just a point. Csak egy pont. Your body has hands and feet and all the organs, but you are concentrated in a point. Koncentráltan egy pontban vagyunk, bár a testnek vannak érzékszervei. And you feel very quiet. Nagyon csendesnek érezzük önmagunkat. And you are letting go of everything connected with your body. Elengedünk mindent, ami összekapcsol a testtel. All the people in your life, all the things, all the places, you are disconnecting from them. Mindenkitől elszakadunk, az emberektől, a helyektől, dolgoktól. And you find yourself shifting to another dimension. És úgy tapasztaljuk, hogy egy másik dimenzióba kerülünk. Very concentrated, and you start to feel that you're surrounded in light. És nagyon koncentráltan kezdjük érezni, hogy körbevesz minket a fény. You let yourself go deep into that light. És mélyen elmerülünk ebben a fényben. And you step away from your body. Félrelépünk a testünktől. You're still you, but your body is below you. Tehát mindig mi vagyunk, de a testünk ott van alattunk. So you leave it behind and you go into the light. Magunk mögött hagyjuk a testet, és belépünk a fénybe. You're like a rocket, Olyanok vagyunk, mint egy rakéta, just speeding through a space of light. tovább megyünk a fény terébe. You become aware of that light. És tudatába kerülünk annak a fénynek. This vast region of light. Egy hatalmas fény. And you are just by yourself. És ott egyedül vagyunk. Then you become aware of another light. De aztán tudatába kerülünk, hogy ott van egy másik fény. Very magnetic and beautiful. Nagyon csodálatos és vonzó fény. That light seems to know you. Olyan, mint hogy ez a fény ismerne engem. And the light says to you, welcome home. És ez a fény azt mondja, hogy legyél üdvözölve otthon. This is the world of light where you came from. Ez a fényvilága, ahonnan eljöttél. And that is the Supreme Soul. És ez a legfelső lény, legfelső lélek, who lives there.
aki ott él. So we're coming back to home. Visszatérünk. So you let yourself feel very light and very quiet. Érezzük a könnyűséget, a csendet. And you feel as though energy is coming into you. És érezzük, hogy az energia eljön hozzánk. You're quiet, you're relaxed and getting filled with power. Nyugodtak vagyunk, csendesek, és fel vagyunk töltve erővel. Keep yourself steady in the stillness. Tartsuk önmagunkat stabilan ebbe a nyugalomban. Feel the sweetness. Érezzük ezt az édességet. This is home for souls. Ez a lelkek otthona. You can easily slip into deep silence. Könnyedén el lehet merülni a mély csendben. Then very gently allow yourself to float slowly back into this world, back into your body. És aztán nagyon lágyan engedjük, hogy visszatérjünk ebbe a világba, a saját testünkbe. Like a leaf falling from a tree when there is no wind. Ez olyan, mint amikor egy levél esik a fáról, miközben nincsen semmilyen szél, Back into your body. és visszatérünk a testbe. Shanti. So this is how you travel Tehát így utazunk to the silent world of souls. a lelkek csendvilágába. Of course, if you want to do it really, really deeply, it will take you time. Természetesen, hogyha ezt mélyen akarjuk átélni, megtapasztalni, az időt vesz igénybe, Because if your mind wavers, then you lose the road. mert hogyha a tudat ide-oda cikázik, akkor elveszítjük az útvonalat. So you practice going, coming, going, coming. Tehát gyakoroljuk, hogy elmegyünk, visszatérünk. And gradually you get more concentrated and you can hold it longer and you can go further. Fokozatosan egyre koncentráltabbakká válunk, és ezzel egyre messzebbre tudunk eljutni. You have the map, it's very easy. Tehát ott van a térkép alapján nagyon egyszerű az utazás. So, did you have a good visit? Jó volt a látogatás oda? Were you able to go a little bit and come? Yes. Képesek voltatok elmenni, majd visszatérni? Yeah, they came back. You can see. Came back. And did you like it? Tetszett? So if you wonder where you came from, that's where. Hogyha azon gondolkoztak, hogy honnan jöttetek, hát honnan? And eventually we go back there. És oda fogunk visszatérni. And then after that, come back here. És aztán azt követően újból eljövünk ide. So you go up, you come down, go
go around, go up, come down. Tehát lejövünk, körbe megyünk, visszamegyünk, lejövünk, körbe megyünk, visszamegyünk. And when you do this, you know, a few times, so you get good at it, it means that any time you need to, you can just go. Tehát, hogyha ezt gyakoroljuk, és jók vagyunk ebben, akkor ezt bármikor meg tudjuk tenni, fölmenni, lejönni. Or any time you want to. Tehát bármikor, amikor úgy gondoljuk, hogy ezt akarjuk. Because it re-empowers you. Ez feltölt erővel, ez az utazás. And also if you wonder what's happening in the world, it's, you know, time to go home. És hogyha megnézzük a világban, mi történik, mert igen, itt az idő, hogy hazatérjünk. The playground is messed up and we have to reset everything. Tehát nagyon minden össze van kuszálódva, újból be kell állítani a gyári beállítást. So it's all right. It's all right. Yes, minden rendben. Yeah. So, you know, think about Gondolkozzatok el ezen. it. Go and come. Elmenni és visszatérni. Because every person has a right to go to their home. Mindenkinek joga van ahhoz, hogy visszatérjen az otthonába. But you mustn't lose the way. De biztosan közben elvesztettük az útvonalat. So here we are doing various things, going different places, seeing different people. When we get tired, we go home. Tehát ugye sok mindenbe bele kerültünk, emberekkel találkoztunk, események történtek. Most itt az idő, hogy hazatérjünk. You just restore the self with the silence of the soul. Tehát újból helyére tenni a lelket a lélek csendjével. Is it okay? Ez így rendben van? Okay. Any question? Van-e kérdés? Azok az emberek, akik visszamentek tehát vissza akarnak térni a testükbe, lefogyasztották, és már vissza tudnak valójában menni, vagy ez most hogy van? Mert hogy akkor már egy másik testben vannak, csak ez egy ilyen nagyon furcsa, ilyen materialista elképzelés. Yeah, so she's asking those people, I mean, those whose body is frozen stage, they can't go back to the same body because they are in another body already. I would say. Igen, én is ezt gondolom, hogy nem tudnak oda visszatérni. But when they died, you know, before they died, they had that plan. De hát miatt meghaltak, az volt a tervük, hogy majd abba a testben térnek vissza. So they did that. Tehát ezért csinálták. Probably all the Egyptian mummies, they're all somewhere else also. Tehát ezek az egyiptomi múmiák is valahol máshol vannak. Most már azok a lelkek, akik abban játszották a dolgaikat. Anything else anyone És would egy like to más say? kérdés. Aliens. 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 Well, It was the movie from TV that no, it wasn't called Aliens. There is one called Aliens, but the one I was thinking of, I forgot its name. It's Who made that film? No. If I remember by tomorrow, I'll tell you. Yeah, good. Then I will write. You will write. What was the film? Do you know how many films there are in this world? I don't know. Oh, there's millions. Millions, I can imagine. Yeah. Több millió film van a világban. Tehát ez a film, tudják, nem lát egyikőtök sem, amikor a idősek otthonába mennek a földön kívül, ugye? Klári, te szereted az ilyen filmeket. Nem ősztem. Larry likes films. This IT. Star Wars or
Yeah, because the human imagination loves all this unlimited things. De igen, mert az emberi képzelet imádja az ilyen elképzelhetetlen dolgokat. You know, there was a time when people wanted to fly, and now we're all the time flying in airplanes, but they thought that was ridiculous. Amikor az emberek akarták, hogy tudjanak repülni, és most ugye repülővel repülünk, akkor ez elképzelhetetlen lett volna repülni. Now people, you know, there was an experiment, spaceship holiday, you know, it failed. Tehát ugye az emberek azt gondolták, hogy űrhajókkal majd elmennek kirándulni oda az űrbe. But you know, there's something in the human psyche that wants to go see what's out there. Tehát valami van az emberi pszichében, ami akarja tudni, hogy ott mi van ott kint, a világűrben. Of course, planets are just big stones in the sky somewhere. Természetesen ezek a planéták, ezek a bolygók csak nagy kövek ott kint az űrben. The best one is Earth, Tehát a legjobb itt a Föld, except the people have messed it up. de hát az emberek ezt eléggé So tönkretették. now they're Mi looking for emberek. another one. Tehát ezért akarunk egy másik Földet. But anyway, with the mind, you don't need those problems. You can go. De hát a tudattal nincs ilyen probléma, hogy lehet oda menni. So, we see each other tomorrow? Not tomorrow, Monday. Monday, that's Yeah, we right. see, definitely we see each other tomorrow, not everybody. Denise, can I have a question? Yeah. I was wondering why we do this, why we go around again and again. Is there any purpose? This is always the big question. Mindig ez a nagy kérdés, hogy miért megyünk körbe. I think that it's a movement backwards and forwards. You're moving towards perfection or away from it. Ez egy mozgás. Elmenni a tökéletesség irányába, aztán visszafele menni. It's a rhythm, like, you know, the sea, you get high tide, low tide, it just goes. Ez olyan, mint az apály és a dagálynak a váltakozása, ciklikus váltakozása. And, you know, in our consciousness, we want reasons. We want. Yeah, we Yeah. want. Tehát a tudatosságunkban akarjuk azt, hogy legyen a dolognak valami oka, valami If you célja. have a 2-year-old child, have you seen a 2-year-old child? Why is this? Why is the clock going round? Why is fire hot? You know, why is it raining? Tehát ez olyan, mint egy 2 éves gyerek, aki azt mondja, hogy Oops! Oh, someone calling me. Sorry about that. tehát olyan, mint egy 2 éves gyerek, aki megkérdezi, hogy az óra az miért megy így körbe, a tűz az miért forró. So, you know, there's why questions and then there's what questions. Vannak a miért kérdések, és vannak a mi kérdések. So, why am I alive? Because I am alive. But Miért what is élek? life? We can have some details. Yes. Okay. I'll talk later. Tehát ugye miért élek? Hát mert élek. De az már egy jobb kérdés, hogy mi az élet. Erről beszélhetünk. So then what we find in spiritual practice is we need to go into the what questions more than the why questions. Tehát a szellemiségben sokkal inkább a mit kérdésre kell a választ keresni, nem pedig az, hogy miért. So we have this big question, who am I? Ez nagy kérdés, hogy ki vagyok én. Impossible to answer. Lehetetlen rá válaszolni. So then we try, what am I? Akkor próbálkozunk az, hogy mi vagyok én. That's easier. Ez könnyebb. But then after you've done the what, then comes the who again. És amikor megcsináltuk, hogy megkaptuk erre a választ, hogy mi vagyok én, akkor eljutottunk ahhoz, hogy ki vagyok én. So that's deep enough to occupy your mind for the rest of your life. Tehát ez eléggé mély kérdés, ez a kettő, hogy ezzel elfoglaljuk a tudatunkat. So, you know, spirituality just keeps going and going parallel with ordinary life.
Tehát a szellemiség azt jelenti, hogy párhuzamosan haladunk előre, ahogy az életünk és a hétköznapi életünk halad előre. But I think what people want is they want meaning. Az emberek jelentőségteljességet akarnak. Meaning. If my life has no meaning, I'm not interested. Let me die right now. Ha az életemnek nincsen jelentése, nem jelentőségteljes, akkor jobb, ha meghalok. But if my life does have meaning, I want to know what is the meaning. De hogyha az életemnek van valamilyen jelentősége, akkor akarom tudni, mi az. Then we have to assign meaning to it. Tehát nekünk kell a jelentőséget az életünknek adni. So we'll continue on Monday. De hát ezt majd folytatjuk hétfőn. Definitely they want to talk to you. Later. These are my video guys. Oh! So let's have a moment of silence and see if we can Egy perc. be in that silence of eternity. Csend, ebből az egy perces csend, nézzük meg, hogy el tudunk-e merülni a csend örökké valóságába.